Sziasztok, remélem ezúttal nem omlik össze a stream, most kiváló elminőség. Hát akkor újra üdvözlök mindenkit, így március 15-én ezen a nemzeti ünnepen egy laza Harry Potter játékra. Sajnos megszakadt valamiért az élő stream az előbb, de nem tudom, hogy miért, én ilyet még nem láttam, hogy csak úgy magától megszakítja a streamet a OBS, ez azért egy kicsit furcsa nekem. Na mindegy, minden esetre folytassuk, sok mindenről nem maradtatok le. Egy szekrény nyitottunk ki, meg begyűjtöttünk 2 darab ilyen papírlapot, aztán ennyi volt a dolog. Úgyhogy nem maradtatok le sok dologról, meg hát ilyen kérdésről a Oxfordtal kapcsolatban, ami talán vicces lehetett volna, de most csak azért nem fogom újra játszani, hogy ti is láthassátok. Lehet, hogy kéne, de nem baj, nem rögthetjük a dolgot. A lényeg, hogy így is tökéletesen benne vagyunk a küldibe. Azt tudjuk, hogy Poppy akar küldit velünk, meg Nati is. Meg megnézzük színre, melyik küldi jönne, és akkor szintek alapján fogjuk eldönteni. Aha, itt se voltam még bent. A másodikban itt lesz egy szennyi flash hold is. Ha nem lesz, akkor az nem jó hír, de szerintem nincs. Jó, most üdvizsdik professzor bemele, az csak egy dolog. Minden rosszabb, mint ami rajta van, hát ez nem túl jó hír. De most legalább online vagyunk. És itt van Disney professzor is. Beszéljünk vele. Yes, the transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks which will help you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Ezt kell vennem napközben átváltoztatást a órán. Rebellion. Hát jó, most úgyis éjszakra van, és egy kicsit körülnézek itt a világ térképen, hogy mi az, amit láttam még. Honnan összeszedtük, honnan összeszedtük. Honnan összeszedtük, honnan összeszedtük. Itt van még semi-flash hold. Meg itt is van, ez menjünk el ide. Nem sebbelivel nagyon gyorsan jutunk úgyis. Megmondom őszintén, a másik fajta hátasokat nem annyira szeressem, bár lehet, hogy most repülünk majd egy kicsit a tollas barátainkon. Hogy kell? Let's go! Jó, nem így. De ezt irányítani, hát ez valami iszonyat. De ki kitalálta. Hopp. Revelio. Revelio.
10 éves Artemisia kulcsszerepet játszott Leonóval elzoláválásában, de a sötétségben való alászállásban is, és mindketten táplálták a másik megvetését Mowgli szüleik iránt. És ahogy Leonon változott, úgy változtak az eredményei is. Az által nevelt sörények gonoszak, kiszámíthatatlanok lettek. Leonon, és Artemisia, lettem így kéne ejteni, esküvője különös esemény volt, hiszen Artemisia Mowgli apja és Leonon Mowgli családja is meghívást kapott. Úgy vélik, hogy Leonon családja teljesen elkerülhette volna az eseményt, ha nem terjedt volna el a pletyka Artemisia jelentős hozományáról, amely tudtukon kívül nem egy halom arany, hanem egyetlen aranymedál volt. Revelio. Jó. Megszereztük. Vágjak egy lógóból sárkát. Hát ha minél felül a fölógatom, akkor el tudom vágni. De közelebb kell jönni a talajhoz, hogy gyorsabb legyek. Igen, ez az működik. Ma remélem a felvétel megfelelő minőségű. Nem tudom, mi történt az előzőekben, úgyhogy vannak problémák néha, de hát ez ilyen... Hácsi Bélára megyünk, hey! Jó, a Lilát néztem. A Lila felé kell mennünk. Meg lesz az, most megszerezzük az utolsó személyflash holdat, és akkor utána megszerezzük a 3-as szintű államórát, és akkor elméletileg már nem lesz olyan ajta, amit nem fogok tudni kinyitni. Vagy mégis a Roxfordon kéne. 60 meg a 10-ből, akkor ott kell keresnünk pedig. Mert az a baj, hogy itt úgy nézem, hogy nem fogunk tudni átmenni, mert előre tér van. Vagy látom. Ugye megnézzük. Át tudunk menni a hegyeken. Itt halatta lehetne, ahol végig előtte én ez az emlékeztem, hogy valami ilyesmi van. Jó, akkor nem megyünk át. Itt át lehetne verekedni magunkat, de hát az odébben. Akkor a Oxford. Depózol eltrendek. Hol nem lehettem még? Óraton a nyúdulóra ott volt valami, amit nem néztünk meg, azt hiszem. Jó lenne megszerezni ezt a dolgot. Na mindegy, hát ha nem átváltoztatást a most is jó, ha van. Aha, hogy itt is vannak dolgok. Ezt...
Ezzel mit kéne vajon csinálni? Revelio. Biztos vagyok benne, hogy meg lehet valahogy manipulálni. De menjünk be először ide. Mert föl lehet venni arra a toronyba. Milyen arra? És itt? Revelio. Lumos. Lumos? Lumos Maxima. Ott fönt lehet, hogy olyan sokat nem jártunk még. Revelio. Lumos. Lumos. Revelio. Ott. Ott kék kör. Lumos. Fent a másodták. De szerintem már ilyen nem nagyon lesz több. Végig. Változóan a lenti ajtónak köze van a ingájához, a órának, de már megvártuk. Ó, Revelio. ott van egy ajtó is, ott van az utolsó szekrény. Az is meg lesz akkor. Jó, hát akkor az óratorony. Itt legfeljebb látom. Óha, itt van a kulcs. Itt valójában kulcs, de most... Na most tök jó, mert a szekrény meg ott van fönt, akkor azt itt gyors föl kéne rohannom. Úristen, megtaláltuk. Az utolsót is, itt van. Ha csak ez lehet már, mivel ugye 2 hiányzott. Megmondom őszintén, én élvezem ezeket a kis shredder bértéseket. Így van, a vázli kulcsok teljesítve. Ott fönn még van ládától elkezdve minden, ott lent kis láda van. Jó, megnézhetjük azt is. Ó, ez is olyan. De várjuk ott lent középen. Ja, már tudom. Lumos. Valami. Mögé megyünk. Így már értem. Akkor az a lentit is ki tudom írni. Revelio. Így jön és... Ja, várjunk, itt van ez a...
Ja, ez is ilyen ajtó. Lumos. Igen, véletlenül az egyes nyomtam meg. Ja, azon nem adva állom a két sárkányos. Az... Revelio. Jó. Na, egy új nyém. Ez ötletes volt, azért halljuk be. Ó. Itt még egy ilyen speciális jel van rajt. Ez pont ez. Gyorsan, ezt a momentum van. Gyerünk, mielőtt megbezáródna. Azaz, megvan. Na, ez csak arcra való valami. Tökéletes. És akkor itt vagyunk a nagy fogaskeréknél. Itt már a tanári szállások is közel lesznek szerintem, mert van ahol mintha erre lettek volna. Aha. Ez az a légió, igen. Ott le van gyújtogatni való is, azt látom. Ja, megkezdhetjük azzal, mert az egyértelműbb. Vagy ott van, de nem tudom, hogy be tudok-e menni oda. Ja, az ott fönt van. Hoppá. Mivel innen nem érem el, az a baj. Na de várjunk, itt is van egy zár, az 3-as szintű. Ahol nem tudok bemenni, az baj. Akkor nézzünk körül följebb is. Nem tudom, itt kimaxoltuk el a dolgokat. Revelio. I don't mind living in dormitories. Hát nem tudom. Na jó, mindegy, menjünk vissza, akkor nyissuk el ádát a... Nem. Ugrabuklub helység, azt kell nekem. Oda kell ugrabugrálnunk, és akkor... Nem tudom, itt van eszemli flashhold. Klub helységben. Revelio. Where did the professor... Surely there's... Here we go. The last house token. Time to see what's inside. Hát reméltem, hogy nem nekem kell a kombinációt kinyitni. Hogy kiírni. Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole.
Wish I could see. Jó, amúgy egyenlő. De az most hogy? Csak designként, vagy... Most csak design lesz. Hát gondolom itt nincs. Hanem ez mindenképpen köpeny. Itt fönn kell legyen. Ugrabós aranyköp. Nem néz ki rosszul, viszont akkor ehhez mindenképpen nem a legendás harcos ruházat kéne akkor, hanem a prefektus egyenlően nem néz ki jól. Ja nem, az ez. Hát végül is az jól mutat alatta a prefektus egyenlően. És akkor ehhez felölhetjük már ezt. Szerintem, és így. Hú, igazi úramúlosok lettünk, tökéletes. Revelio. Valamilyen szép ez az egyenruha. Na, Actually has. I stumbled on one the other day. And found my way out for hours. azt nézegettem, hogy nem villan föl a szemi flash volt. Még 4 van a Oxfordban, tehát hogy olyan helyek vannak, ahol még biztosan nem is jártunk. Könyvtár... Fájtartanterem, könyvtár üvegházak. Jóslástanterem. Azt megnéztük. Mindenki lező. Revelio. Robot fönn nem voltunk szerintem teljesen. So frustrating. Nem beszélek még velük. Most nem néztem, amikor benne az volna, hogy megtanuljam végre a köcsögi változtatást, vagy mi. Nem tudom, hogy itt fönt jártam-e. Szerintem igen. Rio. Nagy terem. Nagy termet végig jártam. Csónakházban jártam. Milyen útudvarban jártam. Lépcső az alsó szint. Lépcső az torony. Belső udvar. Hollóháttorony. Hol nem járattam, azt próbálok rájönni, rám. Elvileg azt mi flash oldokat összeszedni mindet automatikusan a autóút rendszer. Ami félig ready így sajnos egy bár, de nem baj. What? Don't be silly. It'll wear off in a few hours. Most Revelio. erre. The people on Isaiah. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! I actually have... So you have. But bring me a few... I'll keep an eye out. I commend you! Ja, még egy kell.
Most a kérdés, hogy egy ott lent az, mi az ott lent? Van egy szoba. Revelio. If I could undo all that happened that day, I would. Revelio. Ott. Vannak ládák, meg minden. Lumos. Lumos. Néztem meg jól. WC ajtónál amúgy. Most az merre van? Nagy dalamarra lesz. Confringo. Revelio. Hoppá. Ott bent van a WC-ben. Tényleg! A izének a WC-jét sem néztük meg, vagy hívják. Revelio. Itt volt a szemli flashhold. Ó, hát ez tök jó. Lumos. Mindegy, elhőzt visszavisszük ide, és akkor a irány a személy flashhold. Ez érdekes volt. Nem tudom, hogy maradt-e még bármi itt a Revelio. izében. Azon a mazdik kulcsok, Léli szem, a oldas ember, igen. Tanszék torony, ez kell nekünk. Nem egyszerű. Hello, Mr. Moon. Oh, great! I actually have some moons for Dear me, you have been. You're ready for the final Alahamor. You have done all I asked. I only wish I knew. If you do find more, please feel free to remove. And if I ever find out who the bully is behind this cruel... Thank you once again for your... Now that you've mastered Alahamora, no lock is unbreakable. But do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons. Revelio. Alohomora. Hát az, Alohomorán veszít az árak. Na, hát így kell ezt. Revelio. Jók vagyunk, vagy jók vagyunk?
Hopp. Na így kell besömelni a tanároktól egy szállalajokat, nem problém. Hú. Alsó vállal meg tudok törni, így kell ezt csinálni. Na menjünk az átváltoztatást Antwerpenhez. Lehet közben kinappalodott úgyis, és akkor egyből mehetünk órára. Revelio. Thank you again for a treat. Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Were you able to find... Hello, Nellie. Actually, I've found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Igen, ez akkor lett volna jó, ha olyan előtt adnak ezek a utcok. Oh, nice to see you, my young friend. Meg vagyunk. Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, everyone. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Jó, átítsunk át dolgokat. Beautifully done. Hello there. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your study. Oké, tehát szerintem ezt kéne ide tennünk. Ezt ide. Hát kíváncsi leszek. És harcban milyen durva lesz. Ó, már itt tartunk, hogy harcban milyen durva lesz. Adottságok. Nem a alapfel, nem. Varázslatok. Ja, mi most inkább ponton, de ezt kell kitolnunk. Az átalakítás jobban óvadóra alakítsa az since you emeleket. brought me that venomous tentacular leaf. I think I am actually... You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your
Jó, már extracurricular trénolánként activities? szakvarítom az egy Was your szalmat, visit to an szóval ex-aura in Upper Hogsfield nem connected is in értem, any hogy way to Professor Fig? miért kellett az erdőben vadászni a Voldemortnak, miért nem teljesztette őket. Trénolánként van kis egyszarlú. Szóval, hogy nem húszik még egyszarlú a világ. Nyaki érnének az egyszarúan, is az ilyenek mondjuk. Igen? Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation. Fringo! You're lassan tört fel egy kicsit. Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Jézusom, mennyi mentioning something about gobbledygook. Milyen csúnyán nézett. Hogy miket művelnek. Jól nézünk ebbe a cuccba egyébként, szerintem a bánya az 22-es, a halandzs az 1-es, a felfedezés a szökpárbeszédek, el kell beszámoló Poppyval, találkozunk az 30. Hát a oldás dolog az megizédet, még várni kell, hogy reagáljon. Jó, akkor menjünk a kriptába először. Már sebesség már órák óta rágja a fülemet. Hiába nem akarok tűnődni vele, mert fáj. Na szóval. Itt vagyunk. Beszéljünk sebességgel. Nem tudom, meddig leszünk a benyben, mert egy kicsit zavar, hogy lobog rajtam ez a nagy valami, de nem baj. Hogy még tanár is akar velünk beszélni, de hát azt majd utána megbeszéljük. Legalább a Oxfordból összeszedtünk még egy ilyen oldat. You'll never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Right. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand.
We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Hát a miérek semmit, de már muszáj lesz szednünk ezt a dolgot. Ide meg a képet gondolom ki kellene pótolnunk, hogy valamit megtudjunk belőle. Istenem. De ha tényleg van egy eszköz, amivel vissza lehet fordítani a sötét mágiát, lehet, hogy az tényleg segítene. De egyébként az is egy megoldás lehet, hogyha rájövünk, hogy a Yoshimaia segítségével hogyan tudjuk esetleg befolyásolni ezt a dolgot. Professor, what can you tell me about your work at the Ministry? Your curiosity, unspeakable. Yes, Professor. Now, you needn't concern yourself with my injury. You do seem to have come to terms. It's a matter of perspective. De ez már volt az a beszélgetés. Yes? If I Azért may. is lapozom el. Kind of you to say. Speaking of time. Yes, Professor. Miért akarta megint, hogy beszéljek vele erről, jó? Akkor beszélnem kéne Mattyal először. Jó, hát ide magyarok vagyunk, főleg március 15-én. Nem foglalkozok ilyennel, az nagy kész magyarosan. Mentem volna Pestre is, hogy ott legyek. De hát nem nagyon volt időm, ilyesmire lehetőségem most. To speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards.
She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. But mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabilaland, father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Eszembe pont én, mindegy. Szóval lehet, hogy ő az eleme tud változni, most kicsit úgy vettem ki. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely, and that is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor... It makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Jó, hát vegyük az el amúgy mi nem tudunk animáliát tanulni. Hova kell mennem beszélni vele? Ja, Roxford. Nem Roxford. Annyira hasonló a kettő, hogy... Házimonó. Majd az a házimonóval beszélünk. Nem mindegy, hogy manó vagy monó. Mert ugye csak egyik füle van, meg akkor manó. Házimonó. Még véletlenül négy füle van, akkor Dolby Surround el. Vagy nem tudom, hogy a Dolby Surround amúgy hogyan érzékeltethető, de azt tudom, hogy annak idején nagyon jó technika volt. Én is használtam Dolby Surround fülest. Itt van egy nagy lakat, kaptam egy gumicukrot. Még jó, hogy automatikus lakatnyitórendszerünk van. Meg kell tenni ezt a modot, különben is folyamatosan irritáló. 83 sor végig játszani ugyanazt a folyamatot. Hogy megújultunk. Hát jó van, sok minden nem sikerült ütközzen útolgatni. Ott is van lakat, csak kérdés meg érje felmenni oda.
Nem látom, hogy... most van, látom. Hát ki kell használni kis besuganó képességeinket. Fényes nappal törjük fel az árakat. Úgy, hogy senki rád nem szólhat. Vantolos kis akarások ezek. Zsebű fejlesztést kéne már egyébként, az volt régen, nem tudom, hogy most mi lesz vele, vagy hogyan. De ülnék neki. Hogwarts van, ahogy az FPS-ünk picit leesőben van, nem tudom miért. Seems he's been burgled. I shall pretend I never heard the rumors of your involvement. Revelio. Over here. Jó, édesség. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. Hát ugye, így kell csinálni, de azért annyira nem örülök érte, hogy egy sárkányt I didn't want to megközelítsünk. press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Figyelj, Opír, mit tudom én... Adsz egy csoportot, rendben vagyunk, be happy? Rookwood is working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon És nem az ő hibája, ami It's történt. a bit of a long story, Egyébként and Fig had sem. asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should Viszonylag probably be going. idekeztek kidolgozni a mimikát egyébként, de néha nagyon furcsán tud dologni azért a NPC-k I'll let szája. you know when I have news of her location. Revelio. Amúgy a színgronnal nincs úgy különösebb baj, bár egy-két esetben azért az is furcsa tud lenni, de nem igaz. Hello, pardon me. Köszönöm, bád be. Penny does not like such... Hello there. Was there something you needed? Hello, I was wondering if you would be interested in having your own shop and a house elf. Penny's the name. Penny's mistress is selling this shop, and Penny is most eager. It might surprise you to know that Penny can sell practically anything. Oh, it would be wonderful to have a place to sell things and someone to help me. You'll be able to give Penny almost anything that you want to sell. It will be no work at all for you once the shop is up and running. If you want the shop and Penny hopes that you do, you should talk to Penny's mistress as soon as you can. Her name is Cassandra Mason. Why is your mistress selling the shop? And you? Penny cannot be certain, as however, she has had rotten. Penny's fine. Sometimes Penny simply needs to remind. All right, I shall go and find Madam Mason. Jó, ez egy tök jó lehetőség, nem is tudtam, hogy van benne ilyen. You can find Mistress Mason at her home on the north edge of the village. Penny does hope she gets to work with you. Ha tényleg lehet saját boltunk, törődjön magad dolgával, hát az annyira nem hangzik jól.
Lehet, hogy mégsem lehet saját boltunk. De nem lenne hülyesség. Egy bolt, ahol eladhatnám a cuccaimat. Vagy a manónak odaadnám a cuccaimat, oda tudnám írni magamhoz. Mondjuk minden esetben, és akkor szépen ő eladogatnám. És hozná nekem a pénzt. Anna's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Revelio. Alohomora. Ez is 3-as szintű zárat, akkor már feltörjük persze. Revelio. Az igazság, most már azért beindultak az események, akárhogy is nézzük. Ja, mondjuk rá a szükségszobájába szépen megnézhettem volna, hogy milyen cuccokat lootoltam, mert van egy pár nálam, ami azonosítatlan. Ez kívülről van. 27 egy személy flash hold is. Nem, ez csak először szintű zár, azt még nem is voltam bent. Érdekes. Revelio. Hello, Aranyfasz Madam enni Mason. meg azon, I tudom understand milyen you have a lehet. shop to Why, sell. yes. Yes, I do. Meg hívtak mi a interested? jemmi meg, mindegy. Yes, I am. I've always wanted to own a shop. How marvellous. I think you will find my terms quite generous. But, and do please forgive me. I have a knack for this sort of thing, if I do say so myself. If I can meet your term. Well, I reckon. And of course you'll have Penny to help you. That elf, I assume she told you she comes with the place. I like you. Tell you what, I shall sell you the space for an An exceedingly fair price for a shop and an elf. What's the Huh? You are what? No catch, really. I simply ask that you allow me to do you the last thing we need here in Hogsmeade is for one bad apple to We have time to Yes, an unsuccessful shop would be bad for nearby businesses, I'd imagine. Quick one, you are. Do we have a deal? It does sound intriguing, but I need to consider my finances first. I'll come and find you if I'm interested. Very well. But I won't be able to keep the shop available for too long. If you do want the shop, I'd advise you to return to me as soon as possible. Hello again. You know, the shop won't be available forever. Penny is terribly keen to put her business acumen to use. I do hope... Ezelőtt 100-ra nyilván a nyomban. 20. Madam Mason, about the... Yes? I've decided I'd like to go ahead and put... I have to say... I am indeed. Nagy előnyelő. Brave. You won't be sorry. Wonderful. Please do. Oh, one more thing. Since my husband... They're in a chest at the back of the shop. As you get organised, I would be terribly grateful if you could help. I wish you the very best. Biztos, hogy van benne valami csapda, vagy valami átverés, de nem baj. Azért megpróbálkozunk vele. Jó, nem most valami értelmes felszerelést is találni. Mi már így is egész erősek vagyunk, mert mindent le tudtunk eddig győzni.
Bár enchantot sem csináltam meg sok cuccra. Well, I've done it, Penny. The shop is mine. Oh, Penny is so pleased. Penny was hoping... I'm glad you're here to help me. Goodness, what a kind thing to say. Penny will do all that she can to make this a success. There is much to do. The last tenant left in a bit of a rush, so we'll need to clean... Well then, let's get to it. Penny is ready. Between the two of us, we should have this place up and running in no time. Reparo. Oh, Penny can already see the potential. Nothing like a bit of hard work. Nagyon emlékszem amúgy, hogy lett volna ilyen régen benne. Tök jó, hogy boldog lehet nyitni, ha tényleg lehet. Oh, yes. She mentioned it to me. It contains some of her late husband's belongings. Penny wonders if you should open the chest. Are you holding your breath again? Penny must get back to work now. Jaj, te már az éjházi manó vagy, szóval... Szóval ilyen nincsen, hogy nem beszélsz, mert előző gazdád megtiltott bármit. Ez valami dungeon-szerűség. Miért ez amúgy fidesz csapda? Miért van csapda érzésem? Hogy bezárja ide az embereket? Aha. Tényleg. Csapda volt. Revelio. De amúgy már Revelium is sokkal ütősebb, ha megnézitek. De ahogy fejlődünk, szerintem a erőnk az nagyon sokat növekszik. Why would someone store one hat in here? Revelio. One sapka. That's not very hospitable. Oh goody! Someone to play with! I sense you're not ruffled by hard work. So determined to guess will be wonderfully fun! Revelio. For me, at least. That's new. Onwards, I suppose. What in the... Who's there? Lumos. Valami kísértet. Revelio. Lumos. Járt a hely. Revelio. Hát mentünk ilyen járjan is volna a streambe, vagy... Sziasztok, Jani vagyok, és kezdjünk neki a mást, jó, a streamünknek. Nem vagyok Jani, de ez a lényeg. Azt hiszítek, ti vagytok olyanik. Pedig nem, mert ami járjani. Na szóval, erre kéne itt menni. Jó, hát a hordó az felrobban, mint az állat. Ahonnan jöttünk, az meg is szűnt, ott van valami.
Ja, hogy ott az világít, az Lanterns nem must belong világít. somewhere. Kell lennie valahol egy lámpásnak. Ez egy mérleg. Revelio. Perhaps the lanterns are meant to be hung on the hands. Tudom, hogy lámpást kéne oda akasztani a kezére, ott van. Wingardium Leviosa. How enlightening! Na, hát ügyessége. You might survive a big Ilyen játékkal játszott lenni, amit legutóbb néztem. És viccen kívül ugyanígy az ajtóink elment, akkor feltömült kellett megoldani, és ha úgy sokat kell keresnem, hát... Lumos. Mint Máriával azért nyilván nagyobb idő volt az egy szemmelgyújtójával. Oh, you've come so far, so quickly. Well done. You might be just the playmate I've been looking for. I do hope you enjoy my playground. I encourage you to tell everyone about it. If you make it out, that is. Please try. If you get to the end, perhaps we can come to some sort of arrangement. I do want your shop to succeed, after all. Revelio. What's the saying? Two sides to every story. Unfortunately for you, both sides here are to my story. And you'll have to complete both to get to the end. Protego. Revelio. Hát, hogy Trottegóval kellett volna kivédenem. Miért éreztem már vele, hogy az egy csapda? You've chosen the scholarly route. You'll need more than you've learned from books to best me. Körülnézek először, mert biztos, hogy szerepe van itt a dolgoknak. Revelio. Onnan. Lumos. Lumos. Jó mozdulunk. Oh, déjà vu. Watch it. Revelio. Lumos. Lumos. Várját, hogy nem tudom, hogy... Jó, tehát ha jön felém egy bútól, akkor ott ott kéne, hogy a kitérést. Túl gyors volt, hogy tudtam megnyomni a gombot időben. Itt nem támad semmi. Running in circles, are we? Perhaps you should retrace your steps. Talán. What was that? Lumos. Viccen kívül jumpscare-ek vannak benne, nagyon örülök. Ha valahol ez mikor került bele? Nem vagyok benne biztos, hogy ez a gyerekjátékban ez jó helyen van. Revelio. Lumos. Ugye a Rebelliónak fel kéne fedni a dolgokat. Revelio. Lumos. Lumos. Ott egy lámpa fönt, az biztos.
Lumos. Lumos. Itt a falon, elég szara. A bombáda se segít. Na, legyünk szemfülesek. Direkt a falat nézem. Itt körbe. Valamire rá kellene jönnünk. Lehet, hogy itt középtájon kéne. De a lábban nem véletlenül van itt szerintem. Lumos. Még van akkor nem bepúzok én szerintem oda, nem. Jó. Lumos. Hoppá. Lumos. Oh, how nice of him to pop in. Spellions. Revelio. Lumos. Febresztően vagy beugrottam, azt elhiszem. Ott van valami. Lumos. Ott. Mit csinálsz te? Revelio. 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 Azonban olyan kicsinek jelenik olyanodik rá, hogy... Revelio. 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 Nem még egy. Fringo.
Lumos. Egy másik terem. Itt már harcolni kellett, ez már előnyös. Az biztos, hogy vinni kell. Itt Wingardium Leviosa. Rebellion. Aha. Nem oda kell. Mira ide kéne. Na végre. Beszorult. Ez kell, jó. Revelio. Ja, de még egy van valahol. It's always good to have a different perspective on things. Igen. Revelio. Akkor van-e valami jelentősége, nem tudom. Majd le lehetett jönni, azt látom. Nem lehet bemenni. Lumos. Lumos. Most meg tudtam rengetni. Önömnek van az a jelentősége. Ott van egy ajtó. Mi volt a flipper, de az nem mehet be. Hát lehet, hogy innen kéne használni. Oda be nehéz lenne jutni, mert a platform az ott van fönt. Perspektívát kéne valahogy váltanunk. De nem is tudok átvenni sehova.
Vezető elő. Most ide feljövök, az egy dolog. Ott van, ami kell. Elvileg ez vissza... Nem vezet vissza, My head is spinning. Jön. Lumos. Benne ebben a horror streambe. Kéne budit találni. Budi checket tartani. Nem jó horror, amiben nincsen budi. Már megtanultuk. Ja, bocsánat, itt van. Most ezt jó, hogy visszük csak. Csak hova? Már lezártam a visszautat. Jöjj ide! Revelio. Lumos. Yeah, Perhaps I should pull was. the lantern into this room to cause the room to rotate again. Remember? Wingardium Leviosa. All books and no play make one quite dull indeed. Wingardium Leviosa. Hát megmondom őszintén, hogy most már kezd egy kicsit irritáló lenni ez, úgyhogy jó lenne, hogyha lassan véget érne ez a kis mellékes küldetés. Jaj, értolti, hogy boss fight lesz. Boss ellen viszont nem lesz jó a átváltoztató goodbye. I'll give you a moment to collect yourself, if you can. Ta-ta for now! Hát ez... Aha, tehát ez még csak az első felvonás volt. Ja igen, mert két oldal van. Olyan pokhálokon. I simply adore this blooming place, don't you? You know, foliage, like most living things, won't survive for long in the darkness.
I wonder So if I can need only to place me have- lanterns to open these doors. Itt is lehet. Ó. Ott is. Wingardium Leviosa. Most hova kéne tenni a lámpást? Mert ezt ide rakom. Akkor mi történik? Akkor itt van egy ajtó még. Hát ez nem lesz egyszerű folyamat. What's this? A game within a game? Ooh, knight to H3. Nighty night! Confringo. I was hoping you'd fall for me, but this is a That bit was the wrong square. Jó, ez még itt nem törött, de azok már töröttek. This is a bit much. Itt, hogy láda is van. Revelio. Így meg tudom nézni, hogy melyik az, amit törékeny, és melyik nem. That wasn't too difficult. Ja, a láda ott van, nem érdekel. I do hope you're having as much fun as me. I think I'll keep you around a bit longer. Hát fiót akartam, nem behúzott. Revelio. Egy szerelmnek úgy nem lehet ilyen hatalma, úgyhogy itt valami nem stimmel, ez az egész eljár. Wingardium Leviosa. Valami nem jól megcsinálva itt. Már gondolom, erre kell jönni. Confringo. Revelio. Na, Confringo. Revelio. Confringo. Lumos. valami más. Expelliarmus! Bombarda! Most mi van? Revelio. Oh, I'm afraid of the dark. Does it worry you that I can see you, but you can't see me? Wingardium Leviosa. It should. Revelio. I'd offer you a seat, but I'm rearranging the furniture. Lumos. Plus, don't want you getting too comfortable for what's in store, do I?
There's Potato. Jó, lesz hova tudom vinni. Kifogyott a üzemanyag, vagy ilyen. Inkább ülni a számból, vagy mi van? Nem kevés ezzel mondtam. Revelio. Jó, ajtók nem nyílnak, de... Lumos. Lumos. Jó, hát ott tettem a izét, de... Ja, értem. Nem azt. Nem azt. Azt. Szóval azt nem tudod. Akkor ezt. Még akkor én már úgy csináltam volna, hogy mindegy melyik oldalról. Ja, és akkor így nyílt ki az. Micsoda egy... Fejtölő. Egyébként ez nagyon el lett rontva, mert nem passzol a rád világból. Ah, a worthy playmate. Well done, me. Confringo. Potato. Stupid. Revelio. Stupid. Confringo. Potato. Stupid. Confringo. Revelio. Ez nagyon szemét egy rész. Lumos. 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 Erről nem kaptam egy járóhát. Hé, egy lámpa. Most már remélem, hogy vége lesz ennek, mert amúgy megmondom őszintén, hogy érdekes, de azért így kicsit klisés. Még az elején az a félelmetes hangulattal egész jónak tűnt. Ja, most megint mit kapunk, az, hogy hozzámagos tárgyakat, hozzá nem élek sokat. Hát megint az lesz. Time to raise the stakes, so to speak. Where shall I put this?
been fun. Much to do, much to do. See you in a bit. Jó, valahogy meg kell állítani ezt az őrületet, de volt az nem lenne rossz, ha elnyithatnák sajátot. Hát? Eltemető, itt lesz a boss fight. Aha! Finally! You, my inordinately clever friend, appear to have traversed this seemingly never-ending dungeon relatively unscathed. And now I suppose you'll want to go. Everyone leaves me, usually in a straitjacket, never to return. I'm starting to take it personally. I'm tired of having no one to play with. Ooh. Tell you what, I'll make you a deal. If you can match wits with me now and agree to give me unfettered access to the shop for, say, 1 day a month to have a little fun, I'll sign a contract. Pursuant to which, let me see, I will blah, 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 blah. Oh, yes, leave you and your customers alone at all other times, etc., etc. You get your shop, I get my chaos. Sound acceptable? Excellent! Let the games begin! Catch is cat, but cat is cat. I mean, you cat. Gyakorlatilag egy troll. Hogy beszél a gombokat? Add már be a gombot, na hát basszus. Jó, az most hülyeség volt, de... Én a pajzsot nyomtál, de jó mindegy. Jó, még van 15 ilyen. What?
Finally, someone deserving of the playground I so meticulously crafted. Such a treat to have fun again in my little dungeon. I must say, I enjoy a good challenge. Hát én ezt tegyük fel. Dare I say, spirit. So, about that contract. I am a poltergeist of my word. Just to be clear, what does this agreement entail, specifically? Pay attention. You guarantee that I can have my fun at least one day each month without fuss. I let you work the rest of the time, mostly in peace. Very well. I shall agree to your contract, with one small addendum. Hooray! No more of this unsatisfying banging about all day in a pitiful void. Wait, did you say one small addendum? I did. In order that I have a successful shop with lots of customers, would you agree to causing chaos only after 9 o'clock in the evening? Would you agree to at least 2 days a month instead of one? I would. Pleasure doing business with you. You've worn me out. Well done. I had a feeling about you. I have to admit, Cassandra did a wonderful job finding the perfect playmate. Ez az ilyen durva volt. Revelio. Hello, Penny. Penny is so glad you're back. You knew exactly where I was going when I entered that chest. Penny was beginning to think yet another shopkeeper was going to end up in St. Mungo's. Another shopkeeper? St. Mungo's? I think you should explain, Penny. Penny, please stop holding your breath. Tell me what's going on. Oh, please forgive Penny. Penny is Remélem, forbidden tilos from az telling enyém you vagy. anything. But how can you be forbidden Köteles from vagy. telling me what's going on? I purchased the shop. Penny is confused. Penny thought that if you came back, you would own the shop. You should have told me the truth and punished yourself as necessary. I need to go and find Officer Singer. Penny is so sorry. Penny wanted to tell you everything. Truly. Surely Officer Singer will know what to do. Penny will wait right here. Felvilágosbb volt az enyém kéne, hogy legyen. De azt mondja a Manó is, hogy nem az enyém. Annak ellenére, hogy az enyém lesz, ezt nem értem. Hát valamit nagyon benéztek a készítők, ez valami nagyon elseszett. Officer Singer, I have some information you might be interested in. Ah, good to see you again. Cassandra Mason sold me her shop and then tried to drive me mad in a haunted dungeon. Cassandra Mason sold you her shop? I am perfectly capable of owning a shop. But more importantly, did you not hear the bit about the dungeon? No, I heard that bit too. And according to the house elf that came with the shop, she's done this sort of thing before, repeatedly. I wondered what was going on. She seems to have had a great deal. In any event, these are serious accusations indeed. Perhaps a little visit with Cassandra is in order to clear this all up. Shall we? Really? Nézek szembe Cassandra Masonnel, így van. Oh, hello, Ruth. I see you've met my new tenant. Cassandra,
It's my understanding that you sold your shop and your elf to this student. Now, they've been telling me some very interesting stories about your business practices. Perhaps you should come with me. Potato! Stop her! Confringo! Stupid! Stupid! I should have known better than to do business with a wily student. Potato! Ecco ferrandiamo proprio i costa. Mi vuoi te troll? Hoppá, ezt mit kellett volna? Luck is about to run out. Potato! Holy shit. Micsoda bosszáltva itt a szót. What on earth are they teaching you at that school these days? Nem mondom meg. Such a sad excuse for Fringo. Such a sad. Confringo! Stupid! Stupid! Confringo! Ez azt... I'm Ez kemény disappointed volt. in you, Cassandra. Incarcerate! You don't know what you're doing! Don't I? I always wondered why you couldn't seem to keep a tenant in that shop of yours. I must admit, the notion of a haunted dungeon never crossed my mind. Thanks for this. You can head back to the shop. Check on that house elf of yours, she's probably terrified. Scrawny little traitor herself! I should have known it was... Silencio. Nem hagytam volna életbe. Oh, and not to worry. Cassandra will immediately file the paperwork needed to grant you ownership of both the shop and the elf. On her way to Azkaban. Thank you, Officer Singer. Best of luck to you as the newest shop owner in Hogsmeade. Hát én meg egyém lettem volt, és a manó. Megölöm. Azzal kezdjük. Revelio. Not a day goes by. Én nem hagytam volna ennyibe. Én azt úgy kivégeztem volna ott, mind a húzat. És bele kellett volna halni, amiket kapott, de nem ez a lényeg. Penny, I have what I hope will be good news. Officer Singer confirmed that ownership of the shop has now transferred to me. Oh, well, that is good news. Penny is so relieved.
Penny had the most difficult time keeping the truth from you. Penny promises to work as hard as she can for such a kind new owner. I look forward to working with you. All that's left is for you to choose a sign for your new shop, and Penny will take care of the rest. Tehát töltés és töltés, felesek és elesek. Mi a felesek és elesek közül, ami... Excellent choice. Have a look outside. Thank you. I shall work on collecting items for the shop's inventory. Oh, and Penny, we'll be closing the shop by 9 o'clock every night. Revelio. Kaptam boltvezetőt, rabátot és boltvezetőt cilindert, plusz a boltban megjelent egy láda, amiben van egy azonosítatlan öltözék. Jó? Szóval nagyon szeretem, amikor azonosítatlan dolgok vannak. Szóval van már boltom is. Boltod iglan, hogy jön. Oh, Penny will fetch És egyesére kell nála is eladni, ne. Nem azért kaptam a boltot, hogy volna jöttem el, adjon. Nem azért kaptam a boltot, hogy én adjak el nála. Jaj, de jó lesz. De állatos boldog vagyok. Ja, tehát igazából csak egy újabb boltot hoztunk létre. Ami elméletileg az enyém. Mely egy manó, nem szabadítom fel, mert valakinek kell dolgozni a boltban. Meg a manókon is nagy örömmel dolgoznak. Varázslóknak. Háluk az a jász, hogyha van, akinek nincs gazdája. Bár ez nem mindegyik manó gondolja így. És hát a majom is azért dolgozott, ugye? Jól mondom. A majom azért dolgozott, hogy a manók felszabadításán dönt, hogy már nem volt túl sok tagja a majomnak, de Penny wishes you safe and wondrous travels. jól van, Penny. Most már van egy saját boltom is. Istenem. Ez ahol ez nem kellett volna bele szerintem. De nem mondom, hogy rossz volt, csak vajon milyen az eleje, az kifejezetten tetszett. Ez a tipikus horror játékokból beemelt elemek, csak utána valahogy nem. Hímzett hétköznapi egyenruha. Ma az igazság, hogy most már kezd elegem lenni ebből a köpenyből, úgyhogy azt mindjárt levesszük. Megkaptam az osztály első kabátját, mert teljesítettem ott meg bízást. Jó hangzik. Na, az a helyzet, hogy ezt így ledobjuk. És akkor most megszereztem a hívzat hétköznapi egyenruhát. Az jól néz ki szerintem. Aztán úgy meg ez mindenképpen jobb, mint amin van, de ezt nem fogjuk így hagyni. Köszönöm. Kalap. Az vackab, úgyhogy az marad. A sál. Öltesszük, de hát jó tél van, de azért nem rakunk fel a sálat, hanem muszáj. Most így nézünk ki. Egyébként egész jó az a külső most. Illetve lett új nyelünk. Ez. Ez fokkal talán jobban is illik hozzá. Hogy abban a színben nem tudnak nyelet csinálni, amilyen színű a botrányból. Hát a valáspálca, ez hihetetlen számomra. Na mindegy, hát kinek milyen valáspálca jutott. Na. Ez most megterhelő volt egyébként.
hogy nem azért az 1-20 éve úgy lehet a rendőrünk ennyire képzetlen, hogy így hagyja magát becsapni, de ingyen tisztre gondolok. Simán lefegyverzik. Megy elkapni egy bűnözőt, és még csak a pálcáját se veszi elő. Hihetetlen, hogy mondom. Jó van, állatkáimmal most még annyira nem foglalkozunk, mert lehet, hogy kéne. Na mi van rajtunk ez? F. Bombardos ebzést növel, az se rossz, de... Itt van a pusztítás 3. Burmáncröm. Ó, nincs burmáncom. Ajajaj. Az problémás lesz. Jó. Nézzük. Fedeztem már föl burmánc helyett. Bolymok. Urkász. Óriás lila varancs. Urkász. Pesztrál. Varancs. Najjaj. De mulváncot amúgy se tudom hova tenni majd. Urkász. Én nem vulkálok. Bolymok. Varancs megint. Dirikol. Nem fejeztem fel mindent. Urú, itt vannak a urúk. Lehet abból már van most 2. Urkász. Én nem... Mosztalan. Varancs. Murmánc. Az kell a murmánc. Jó, megsorjuk azért murmáncot, ha már itt vagyunk. Ez a küldetés, ez most kivett belőlem sokat, megmondom őszintén. Az a bajám, hogy elég nehezek a arcok néha. Persze 80 nem itt egy évbe elérni, de meg fogod tudunk repülni. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Revelio. Ott van a Woolmans. Megjött troll. Az ugyan időlően meg van állósítva. Burmékedik. Rövid kis cicátok már. Megvan a kis cica is. Viszont a kis cicát azt gondolom a füves mezőre kéne tenni, nem pedig a kihalt mocsárba. Hol most? De mocsár ez itt, várjál. Lehet, hogy a mocsárban való a murmánc. Lucky if I fit in one now. Everything's all right now. Megmentési hatótávon kívül esik, és nem.
Miért ilyen közelről látszak megmenteni őket? Még egy burmánc. Innét az udvaron nálunk is vannak burmáncok. Amúgy csak mondom, mi. Elmi van a macskája, egyébként ez kimaradt sajnos a filmből, félig burmánc. Fél burmánc volt. Búli burmán, nem, hanem. Egy lojalista arcos itt. Fricserészik. Most az egész tábort nem feltétlenül győznék rá, nem muszáj. Csináljunk még küllit, vagy ne. Na, ez ugye 20-21-17, ennél nincs nem mindegy. Találkozzak Sebastiannal a katakombában. 30, ez 11, de hát az még nem. Tehát ennél nincs szint. Nem tudom leszámolják egy egész sárkánnyal megküzdeni. Mert jól tudom, hogy sárkánnyal azért nem kell majd megküzdeni. Istenem, tehát így kincseszni és csinálni egy horrort. A Hogwarts Legacy-ba. De eleje még jól indult. Azt utána lett egy kicsit ilyen elcsépelt. Arról nem is beszél, vagyok egy kopogó szellem, de egy kicsit durva volt szerintem. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realised that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Hát ha rajta van a nyakör, akkor nyilván hogy meg kéne próbálnunk leszedni róla. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Revelio. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Készen állok, Popika. Aha, nagyon lesz. Above us. She did make it home safely. Kezdem a Dragon érezni magam. Csak Dragon Age-re egy kicsit keményebb mágiáim voltak. De úgy néz ki, nem lesznek nagyon. Na, Poppy. Lutoljuk be így a tűzhalál előtt gyorsan. Jó, hát úgy is tudjuk, hogy a felelős mindig túlél minden, szóval... Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg.
Megnézett magának minket, de talán a mázlink van megjegyezte, hogy mi engedtük ki. És ha ez így van, akkor elképzelhető, hogy nem fog minket keresztbe lenyelni, ahogy meglát. Van két farkas is. Tápláléknak jöttek ide, vagy? Aha, vadorvok itt táboroztak, az biztos. Hátravaló az olvasítható szót. Azt hittem oda van csodálózók, tudom, hogy reménykedsz az arénában. Az igazi galáónak az akromantolákban vannak. El sem hinnéd, mennyit kerestünk. Élettel néhány napra arról nem is beszélve, hogy boldalom és olyan rossz látványos sem. Minden esetre hamarosan továbbállunk talán Egyiptomba. Olyan megkönnyebbülés, hogy nem nyomaz többé a teher. How charming. They keep in touch with each other. Jó. Egyébként még mindig nem léptünk szintet szerintem, igaz? Adottságoknál nincs pontunk. Nincs. Egy pont kéne, várjuk csak, szóval tudok visszavonni is. Nekem ez kell. Mit nem használunk? Hát ezt a hármat használjuk, vagyis hát most a Levia szót nem, de... Igen. Jó, hát az szüles kérdés, halap. Azt majd ráérünk. Ez viszont fontosabb lehet. Robbanó cuccot csináljunk amiből. There she is again. Fantastic. She's breathtaking. From a distance. A ilyenek az árnya azért elég lyukas. Vadózók rendesen kikészítették. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Tényleg nagyon jól hangzik. Melyik nem kell sárkánynal küzdenünk. Az az igazság, hogy az nem a mi súlycsoportunk lenne, hát az a varázslónő is nagyon durva volt. A fene se gondolta volna, hogy az ilyen nehéz lesz. Ezt tudom, hol vagyunk. Ez suhatag. Or just raring for a fight. Ez biztos, hogy suhatag. Sárkányt üzepusztította el, és innen menekültek el az emberek, ilyen. És azóta magányos hegy lesz. A 100%. Vagy ez, vagy az. Hát ez annyira nem magányos ez a hegy, de nem baj. Attól még suhatag, jó? Csendesen mi volt ez, úristen. Csak nem egy sárkány. Ja. De annyira nem lepődünk meg rajt. És most nem tudok. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe.
fussál már! Durván a sárkány rakétákkal lövöldöz. Nem akartam, hogy a karakterem futni, nem tudom miért. It's her domain. She'll make sure we know it. Good thinking, but she'd still be able to smell you. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she Aha, tehát hiába vagyunk kiábrándító, a sárkány észlel minket. Hát ez elég kiábrándító magában is. Fuss el! Úgy. Nem vagyunk. Hús, ebből fogsz végig. Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. Azt ugye nem tudom bele foglalkozás ez. Mert szerintem meg túl meleg is. Nem oké. I don't suppose you'd listen to reason. Mi minősül meleg foglalkozásnál? We're well past that. Nem tudok menni. Nem enged futni a játék, az a baj. Engedjél már, na, hopp. Úgy. Most hagyd ezen engedett. Azaz. Jaj. Van még egyet völgyel. Úgy. Jó, elindulunk, és akkor sprint. Sprint. She's leaving! Quickly! Brilliant. There's the nest. We're almost there. Revelio. Majdnem ott vagyunk. Ja, igenis csak egy beszakadt hídon itt. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Felfogtam, visszahoztuk neki a tojást. Na, most gyorsan esetek egymásnak. Ahogy filmekben szokták, ilyenkor a nagy stressz után hirtelen. Brilliant! Na? And did you Nem see how igaz. clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntel Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable.
We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Mi az, ami csak a nagyjának van ehhez közel? Nagymamáját vették célba, mert ugye tudták, hogy ő kicsoda. De már volt utalás előzőleg is. Na, Poppy. Megoldottuk. Nem csak XP-t kaptam ezért, de legalább megvan a küldi. Hát igen, itt a mechanikákkal van egy kis baj, mert ez ahogy nem akarja engedni, hogy fussál, de azért fussál előle. A fedezékből kijössz, akkor egyszerűen nem akar, hiába nyomod a shiftet, nem kezd el futni, hanem lopakodik a nyílt telepen még 2 métert, utána föláll és elkezd lassan kocogni. És hiába nyomod a shiftet, csak nagy nehezen utána kezd sprintelni. Ez nagyon el lett rontva, tehát ezt nem így kellett volna megvalósítani. De egyébként összességében nagyon tetszett ez a dolog, meg hát ez a küldi ez nem volt rossz a maga módján, szerintem geniálisan megoldották. Na jó, hát köszönöm a figyelmet, már ennyi voltam. További kellemes hétvégét, kellemes március 15-ét mindenkinek, ünnepeljétek meg a szabadságharcot és a forradalmat, emlékezzetek meg róla, nézzétek meg a beszédeket, amiket mondtak, mind a 2 rendezvényen, 2 nagy rendezvényen, és meglátjuk. Na, köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!